Rendszer szintű problémának tartom azt, hogy a követelés-kezelő cégek és a végrehajtók összehangolt munkájának következtében nagyon sok tartozást tudnak úgymond pihentetni. Ennek következtében pedig hosszú ideig esetleg nem is tudnak az adósok a tartozásaikról. Gyakran előfordulnak így olyan esetek, hogy már nagy valószínűleg elévült tartozásokat szeretnének az adósokon behajtani a különféle követelés-kezelő cégek. De a nagymértékű kamatok esetén, amik olykor főleg hitelkártya, bankkártya szerződések esetén akár 20-30%-nál is nagyobbak lehetnek, hatalmasra duzzadhatnak az évek folyamán ezek a tartozások. És ha szeretné az adós ezeket megfizetni, akkor ugye meg kellene már állapodni, de rendszer szintű az is, hogy a követelés-kezelő cégekkel nem nagyon tudnak az adósok megállapodni. Ugye ez egy nagyon nagy joghézagma Magyarországon, hogy a követelés-kezelő cégekre nincsen semmilyen kötelezettség, hogy a megállapodásokat milyen módon kössék meg az adósokkal. Másik nagy probléma, hogy az adós általában követni sem tudja az engedményezések következtében, hogy pontosan milyen tartozások is vannak ellene, és melyik követelés-kezelőnél tartják számon ezeket a tartozásokat, és hogy mennyit kéne fizetni. És azt követően, hogy 5-10 évig is akár ezeket a ügyeket tudják úgymond altatni a követelés-kezelők és a végrehajtók, ugyebár ez azt jelenti, hogy az adósnak a tudomására nem mindig jutnak el ezek a tartozások. Így a több százezres tartozásokból akár több milliós követelésük is lehetne egyébként az adósoknak. És ezek ugye már visszafizethetetlen tartozásokká duzzadnak. Sőt, én láttam nem egy olyan ügyet is az elmúlt időszakban, ami 1990-es évekből is még mindig jogosan követelik az adósoktól. A Mi Hazánk mozgalom ezért felszámolná a végrehajtásban a végtelen haszonszerzésnek a lehetőségét. Igenis, a jogos tartozásokat meg kell fizetni, de a tartozás behajtása ne profitorientált legyen, és főleg ne súnyi módon akarják elérni, hogy akár az elévült tartozásokat, vagy direkt felduzzasztott tartozásokat kelljen az adósoknak megfizetni. Ezért is követeljük a kormánytól azt, hogy ennek megelőzése érdekében hozzanak létre egy elektronikus rendszert, egy adatbázist, amiben nyomon tudják követni a lakosok, hogy van-e ellenük folyamatban lévő, behajtási szakaszban lévő, vagy esetleg végrehajtási szakaszban lévő ügy, amelyet maga a KHR rendszer ugye nem tartalmaz, és azt melyik követelés kezelő is kezeli. Ezt is fontos lenne ebbe az adatbázisban felvezetni. Így mindenkinek lehetőségei lenne az ügyeinek pontos nyomon követhetőségére, az adósok pedig szélesebb körben tudnának mielőbb a tartozásaik meglétéről. Ez hozzátenne a követeléskezelők és a végrehajtók féktelen tevékenységének a megfékezésében.